Jó, ez az első film. Szeretnénk bemutatni azt, hogy az iskolában, amikor volt a farsangunk, akkor rockerek voltunk, és akkor ezt a sminket szeretném megmutatni, hogy én voltam sminkában. Először is egy fekete szemceruza, mindegy, hogy milyen. Ezt le kellett mostam, mert hogy apa hazajött, és nem szereti a fekete sminket. És akkor újra ott a suliba, máshogy, de ez nekem jobban tetszik ez a smink, amit most készítek el. Jó. Egy ilyen rúzs. Nem tudom, hogy barna vagy mindegy, hogy milyen szín ez is. Nekem ilyen vöröses barna. Egy fekete szőfestéket. Én ezt választom. És akkor a szemem nem volt nagy dolog, de azért szép volt. Szememnek egy ilyen aranybarna. Csak hogy laptopos webkamerával csinálom, hogy egy kicsit nehezebb. A felső sorban van még, én mondjuk a hátulról a másodikat. Hát ezt tudtam. Oké? Okay? Jó. Csak megnéztem, mert webkamerával látom. És akkor az arcunkra kis rúzs. Csak egy ilyen. És ezt elkenjük. Oké. Okay. Egy pillanat behozom a puderemet, egy másodpercig vagyok. Elfelejtettem behozni. És ebből egy kicsikét. Hát egy jobb, mint volt az arcom, a hajam. Jó.
a hajam az így volt, csak megpróbálom megcsinálni, mert magamnak nem nagyon tudom. Hasonló volt a hajam, csak még ki volt krepelve, és akkor még egy kis állagot adott neki, és akkor úgy volt betupírozva. Oké. Hát mára ennyi. Lehet, hogy holnap is jövök egy sminkem. Vagy még ma. Sziasztok, köszönöm, hogy megnéztétek a videóm.